Még maradandó emlékeket szereztem magamnak, de majd azért másodban vitalitást magamról, legalábbis az utolsó kaptam. Nos, tehát olyan szerényen említettétek ezeket a fél kilókat, meg a 7 kilókat. Én is szerényen majd megemlítem a saját kilóimat, de előtte még hadd erősítsem meg azt, amit Éva mondott, meg amit ti is tapasztaltatok, nem minden a kiló, meg amit Gábor is elmondott. Pontosan érdekes módon, hogy ebben a fél kilóban, amit te mondtál, rengeteg változás van. Hogy lehet ez? Pedig csak fél kilóról van szó, na ez nem mindegy. Ezt fogjuk majd kontrollálni, illetve ezt fogjátok majd kontrollálni, illetve látni nap mint nap, vagy éppen hétről hétre, hogy hogy fog ez változni, történetesen milyen tendenciát mutat az izom és a zsírnak a változása. Hiszen nem feltétlenül a testzsír százalék csökkentése azt jelenti, hogy csökkenni fog a testtömegetek, hogyha a zsír megy le, közben az izom szépen szálkásodik, épül, pontosan azt az alakfokot fogjátok elérni, amit szeretnétek. Hogy ez miben fog realizálódni, hány kilóban, az egy másodlagos dolog, nyilván egy pozitív dolog lesz, nyilván, hogyha nagy testtömegről van szó, akkor előbb-utóbb menni fog le a testtömeg is. Nálam ez a testtömeg egyébként, és megint csak megerősítem Évát, hogy mennyire fontos a környezet az ember számára, illetve hogy a környezettel szemben, a szűkebb, a tágabb környezettel szemben, így a családunkkal szemben is történetesen milyen felelősségünk van. Na hát én ezt a gondozást megkaptam a családom részéről annak idején, amikor ők elkezdték a programot. Általában a hölgyek fogékonyabbak, ezt valljuk meg nyugodtak őszintén az ilyen jellegű dolgokra. Igaz, hogy én láttam rajtuk a változtatást, de különösebben nagy erőszakot nem követtem el magamon, viszont ők megetették velem a programnak egy részét, történetesen a sékek, és bizony jöttek a kedvező változások. Ha ott látjátok a körfogatomat, ezelőtt 10 évvel azért teljesen más képet mutatott, történetesen 13 kg-mal többet nyomtam, nem súlyban, hanem testtömeg tekintetében. Egyébként én sportoltam, sportoló voltam, vagyok újra, miután ilyen irányban végeztem, matematika testnevelés szakon és sportoltam is jó ideig. Viszont ahogy az embernek jönnek a kifogásai, ahogy más életformát követel meg, lehetnek még további kifogások, jöhetnek még további kilók, bizony ez rám rakódott ez a 13 kiló. Sokan mondták, hogy ez barátom a kórral együtt jár, mondta egy-két kollégám is. Nyilván hát én erre szoktam mondani, hogy a kórral a kór jár együtt esetleg. Főképp, hogyha segítettek a másik oldalra. A lényeg az, hogy sohasem késő változtatni, minél hamarabb teszi meg az ember, ez annál jobb. Ahogy sikerült ezt, hogy egy aránylag nagyon könnyű programmal elkövetnem, aminek szembenézhet az, aki nyilván ezt a programot fogja választani és szimpatikus neki, meg meggyőződik a jótékony hatásáról, úgy jöttek nekem is a tapasztalatom, úgy szűnt meg egyébként a kiugró magas vérnyomásom, ami vélhetőleg annak a magas zsigeri zsírtartalomnak volt köszönhető, amit a Gábor is említett. Teljesen rendbe jöttek az üzleti problémáim, megszűnt a végtagzsibbadásom, nincsenek gyomorpanaszai, nincsen refluxom. Az energiám többszörösére növekedett, nem ideig, óráig tartott az, vagy éppen hetekig, egy-két hétig, hogy elkezdtem sportolni, és nagy lendülettel utána ugyanolyan nagy zuhanás következett be, hanem folyamatosan tartom ezt a szintet. Én már 2-vel húzok, év előtt 56 évesen tartok most ott. Tavaly megint csak egy jó példa után járva én 8-szor futottam le a félmaratoni távot. Az idén is hasonló teljesítményekre vagyunk képesek egyébként. Legutóbbi az egy 150 km-es kerékpártúra volt a Balaton körül. Tehát jönnek az újabb kihívások, jönnek az újabb lehetőségek. Öröm számunkra ez a program és ez a fajta kihívás. Nincs semmiféle stressz. Megvan a könnyedség és a lazaság is, megvannak a jutalomfalatok is természetesen. Ki mit engedhet majd meg magának. Ezt élvezettel kell és élvezettel lehet csinálni. Hát én kívánom nektek azt, hogy ezt az élvezetet tapasztaljátok meg egy ilyen program során, és akkor nem lesz azzal gond, úristen, megint fogyókúra, meg így ugyan, és nem lesz visszaesés, és nem lesz jövőeffektus. Ezt ígérik itt Gáborék is, egy tartós, egy jó programot, úgyhogy válasszatok mondhatni a svéd asztalról, az itteni svéd asztalról, nyilván nem a szószoros formájában is, találjátok meg a számotokra legértékesebb és legjobb programot.